Boldog, boldog, boldog születésnapot. Csináltam tortát! És reggel sütök nektek palacsint. Nem olyan finom illatú. Csoki torta, bazzak. Biotorta. Felvághatom. Az első szeretet Ne vágj föl. bele kell rakni. Sütöttem tortát! Bína vagy te Istenem. Vágd bele. Eludites domest mos tesz. Benne volt az egyben. Tegyünk már rá hozzá valami gyertyát. Hogy beszélsz már? Kamerába beszélsz. Most már tényleg gyertyám. Meg diszeket is Nem is tegyünk. középre rakod, nagyon súrol. Diszeket. Hozzatok még egy diszeket. Egyet diszeket. Tiszek egy? Nem? Mindent el. Szaros salátádban. Most levet eredtem. Megreped a torta. Csillagszóró! Hogy tesszük vissza bele? Beássa a Némo. Jó, ásd bele. Lapátra. Jönnek az emberek. A kálváriához. Megkapott rá. Tortámra. Akkor most tegyük meg! Jó, kisabban Némo. Ennyi van. Miután szétbasztad, beáshatod. Most már egész át bele rakom izébe. Popolmat.